Az olimpiai bajnokok klubjának szervezésében köszöntöttek hétfő este két kerek születésnapját ünneplő bajnokot. A 80 esztendős korábbi labdarúgó Palotai Károlyt és a vízilabdázó Dömötör Zoltánt. Az ünnepelteket a bajnoktársak közt Fábián László, a bajnokok klubjának alelnöke, egyben a MOB sportigazgatója is köszöntötte. A vendéglátó Takács Tibor mellett köszöntötte még az ünnepelteket többek közt a két vízilabdázó bajnok, dr. Kárpáti György és Ambrus Miklós kapus, valamint a labdarúgó Dunai Antal és Gelei József szintén hálóőr is. A 2015-ös MOB Fair Play életműdíjas Palotai Károly 1964-ben a Tokiói Olimpia győztes labdarúgó csapatának volt tagja. Ő volt a kapitány. Az olimpiai válogatottal 15 mérkőzésen lépett pályára. Később nemzetközileg elismert játékvezetőként, sportvezetőként dolgozott. A 72-es Müncheni és a 76-os Montreali olimpián is kapott szakmai feladatot. Palotai Károly megbízhatóságával társait mindig jól kiszolgáló játékosként szorította ki a fővárosiakat a válogatottból, s választották a csapat kapitányává. Bal szerencséjére a döntőben sérülése miatt nem játszhatott, de a hálás győriek elkészítették számára is az aranyérmet. Később sem szakadt el kedvenc sportjától, játékvezető lett. Három világbajnokságon, számtalan fontos kupadöntőn fújta a sípot. Tárgyilagosságával, igazságos ítéleteivel korának legjobb sípmestere volt, mondta róla Fábián László. Egy előre hozott születésnapot ünnepeltünk, hogy érzi magát? Hát meg kell várni ezt a szeptember 11-et, mert még az élet sok mindent képes reagálni, de remélem, hogy nem lesz semmi probléma. Kicsit mesélj nekünk az életutadról, pályádról. Igen, hát érdekes módon a játékvezetéshez valahol már előtte is úgy volt hozzám érzék, úgyhogy nem véletlen, aztán amikor abba hagytam a focit, akkor előtte a játékvezetést megcsináltam. És akkor utána elkezdtem az edzősködést, és rájöttem arra, aki feleségem egy nagyon aranyos, nagyon jó kozmetikus volt, aki hát ha két évenként vagy három évenként máshova akar menni én velem edzőként, az neki lenne sokkal rosszabb. Úgyhogy bemaradtunk, hogy akkor próbálja meg a játékvezetést, és egyszerűen bennem maradt az ember a fociba, a meccsekbe, és hála Istennek nagyon jó érzékkel találtam, meg szerencsém is volt, mert azért kellettek ahhoz tényleg segítség, hogy az ember kapta utána a lehetőséget a nemzetközi porondon is, hiszen 1967-ben hagytam abba a focit, és már 1972-ben már az olimpián ott voltam a játékvezetések között. 74-ben már a következő világbajnokságon, és hát nem beszélve 78-ról az Argentínába, ahol a nagy meccset kaptam, a Argentina-Brazil mérkőzést, és hát sok-sok mérkőzés, két back döntőt vezethettem, három világbajnokságon ott lehettem, úgyhogy a játékvezetés az a csúcs volt, amit kaphattam a labdarúgásba. Egy csodálatos idő volt számomra, és amikor az ember abba hagyta, akkor hát kellett ahhoz, hogy olyan család mögött volt, olyan háttér mögött, olyan feleség van gyerekekkel, anélkül az ember nem tudott volna oda kerülni. Ennél nagyobb fáj most, hogy a feleségem az 4 hónappal ezelőtt sajnos elment, nagyon hirtelen. Ez kegyetlen, hogy így történt. De hát az embernek valahol túl kell élni, és az ember igyekszik a gyerekek, azok mindenki életük az egyik Németországban, másik Magyarországon, úgyhogy a nagyobbik, a Zsolti, az a diszjokéknek a egyik menője Magyarországban. Laci az meg taxisofőrökörik Münchenben, úgyhogy mindenki tartja jól, és a nagyobbik, a Zsoltinak a kis leánya, az pedig kint Montrealban kint van, úgyhogy szóval nemzetközi poronon is mindig megvan a családban is, úgyhogy
Hát ez a 80 éves örül gyorsan eldőlt, nagyon gyorsan, és reméli az ember, hogy az élet még ad jó dolgokat, és nem csak a kevésbé rosszat, amit az ember most éppen a felesége révén kapott. Dömötör Zoltán olimpiai bajnok, vízilabdázó, az Újpest legendája előbb úszóként, majd vízilabdázóként lett ikon. 2004-től mintegy évtizeden keresztül volt az olimpiai bajnokok klubjának elnöke. 2006. decemberre és 2009. januárja között tagja volt a MOB elnökségének. Az UTE szakosztályában az Európa-bajnok Gróf Ödön tanítványaként kötött örök barátságot a vizes sportokkal. Alig 19 évesen 1954-ben Torinóban a 4x200-as gyorsváltó tagjaként Európa-bajnok lett. Később aztán a pólóhoz pártolt, kiváló úszótudását jól hasznosította, és balkezes lövéseivel a legjobbak közé emelkedett. A válogatottban 116 mérkőzésen játszott. Rómában és Mexikóvárosban olimpiai bronzérmes lett a magyar csapat tagjaként. Európa-bajnokságot kétszer nyert, és ugyancsak kétszer lett magyar bajnok. Legemlékezetesebb alakítását a tokiói olimpián nyújtotta. Ki ne emlékezne Szepesi György legendás közvetítésére, amikor lövésre biztatta a balkezes játékost 1964-ben. Dömötör Zoltán végül lőtt is a Szovjetunió ellen Tokióban olimpiai aranyat érő mozdulattal. Pontosabban inkább ejtett. A sportriporter legenda Szepesi György felidézte azt a gólt, amellyel Dömötör bebiztosította a szovjetek elleni 5-2-es győzelmet. A lelátó tetejéről kellett közvetítenem, nem tudtam megfelelően követni a játékot, ezért biztattam lövésre Zolit, de szerencsére nem hallotta meg a jó tanácsot, emlékezett Szepesi György. A győzelemhez még Ambrus Miklós bravúros védésére is szükség volt. Tudtam, hogy győznünk kell a hazáért, hogy felhangozhassanak himnuszunk akkordjai, tette hozzá Ambrus Miklós elérzékenyülve. Dömötör Zoltán az egykori vízilabda klasszis soha nem akarta kisajátítani a sikert, hanem rendkívül korrekt módon minden alkalommal szóba hozza csapattársa, a kapus Ambrus Miklós érdemét. Mindig elmondja ugyanis, hogy a szovjetek utolsó ellentámadására még volt idő, és ha Ambrus nem védi bravúrral a kapujára küldött bombát, oda az aranyérem. Egy nagyon szép megható ünnepségen vagyunk túl. Hogy érzi magát? Hát köszönöm szépen, jól érzem magamat, mert nagyon nagy örömmel tölt el az, hogy a sporttársaim, akikkel együtt játszottam, és együtt sportoltunk, együtt vettünk részt különböző sporteseményeket, olimpián, Európa bajnokságon, azokkal most itt együtt vagyok és ünnepelünk. Mire emlékszik vissza a legszívesebben a pályafutásával? Hát Tokióra, az olimpiai bajnokságra, mert én lőttem az utolsó gólt, amivel nyertük az olimpiai bajnokságot tulajdonképpen. Hogy telnek mindennapjai, nyugdíjas mindennapjai? Hát gyakran vagyok az uszodába, változatlanul, mint ahogy régebben volt, és hát köszönöm szépen, hála Istennek az egészségem jó funkcionál, nincsen semmi probléma. Dupla születésnapot ünnepeltünk ma. A Nagy Béla Hagyományőrző Egyesület rendezvénytermében és a Olimpiai Bajnokok Klubjával egy nagyon-nagyon régi megállapodás született, és nagyon sok közös rendezvényünk van, és az egyik ünnepeltünk, Dömötör Zoltán volt ennek az ötletgazdája, hogy integrálódjunk, és még előbbre jutunk azzal,
hogyha közösen ünnepelünk, közösen emlékezünk meg születésnapokról, névnapokról, és természetesen ugye a események évfordulóiról. Kiket ünnepeltünk ma? Tulajdonképpen ugye Dömötör Zoltán, aki olimpiai bajnok, és hát legendássá vált az a bizonyos gólja, amit 1964-ben a szovjetek ellen lőtt, az utolsó gól, amivel megnyertük az olimpiai bajnokságot, és azután már kezdésre sem volt idejük az ellenfél Szovjetunió csapatának. Hát természetesen nem csak erről ismert az ünnepelt, hanem nagyon-nagyon sok bajnokságot nyert a válogatottnak, vízilabda válogatottnak, hosszú éveken keresztül volt tagja, és nem utolsó sorban az olimpiai bajnokok klubjának elnöke volt hosszú-hosszú éveken keresztül. El kell mondjam, hogy az olimpiai bajnokok klubját Lemhényi Dezső, népszerű Butykó alapította, aki tulajdonképpen halála után Dömötör Zoltánnak adta, még halála előtt természetesen, a elnöki funkciót. Mindaddig, amíg Dömötör Zoltán ünnepeltünk, át nem adta Nébal Györgynek, akinek a nevében most Fábián László alelnök köszöntötte az ünnepelteket. Volt egy előrehozott születésnapunk is. Igen, az olimpiai bajnokok klubja úgy döntött, hogy hát nem azért, mert nem szeretne rendezvényeket gyakrabban szervezni, de tekintettel arra, hogy látható, rengeteg világnagyság jelent most itt meg, akiket nem mindig lehet egy bizonyos időpontban meghívni, ezért úgy döntöttek, hogy együtt ünnepeljük és előre ünnepeljük Palotai Károly születésnapját. Ő tulajdonképpen hát szeptemberben fogja betölteni a 80. születésnapját, de viszont itt ebből az alkalomból tekintettel arra, hogy ő is oszlopos tagja az olimpiai bajnokok klubjának, ünnepeltük most is előre, természetesen akkor is majd köszönteni fogjuk, de nem ilyen fantasztikus plénum előtt, akik most itt megjelentek. Dömötör Zoltánról még annyit el kell mondani, hosszú-hosszú éveken keresztül dolgoztunk együtt éppen a különböző események megünneplése vonatkozásában, és hát természetesen nem feledkezünk meg róla, hiszen azt az ominózus pillanatot és a sok-sok pillanatokat nagyon köszönjük neki, és én azt hiszem, hogy ez örökké a magyaroknak a történelmébe szerepelni fog, és Isten éltesse sokáig még itt a televízió keresztül is mondhatom. Dömötör Zoltán közgazdász diplomája ellenére hű maradt a pólóhoz. Kezdetben az újpesti fiatalokat oktatta. Majd 1965-ben Bulgária szövetségi kapitánya volt. Később a magyar póló hírnevét öregbítette Algériában, de Dél-Koreában is. 20 éven át vezető edzője volt a KSI szakosztályának. Sydneyben, majd Athénben a győztes csapat játékosai közül 8-an voltak tanítványai. 2001-ben vonult nyugdíjba, a 2012-es londoni olimpia után pedig végleg elköszönt a nyilvános szereplésektől. Szerencsés embernek vallja magát, hiszen feleségével, Ellikével immár 58 éve élnek boldog házasságban. Ráadásul két lánya és 4 unokája is lőtávolságon belül ugyancsak Solymáron él. Mit üzen az utónemzedéknek, hogy miért érdemes vízilabdázni? Hát azért, mert a hagyományos régi magyar klasszis sportágat, a vízilabdát azt űzik, akik vízilabdáznak, és kívánok nekik olyan sok sikert, mint amennyit az elődjeik elértek.